Alig több mint egy hete, hogy nem működik a hulladékudvar Ercsiben, pontosabban a szolgáltatás szünetel addig, amíg nem sikerül megállapodni a szerződött feleknek. Az indulatok a lakosság részéről magasra hágtak, az önkormányzat pedig a kialakult helyzetben igyekszik nyomást gyakorolni a szolgáltatóra. Polgármester úr, sokakat háborított fel a hulladékudvar körül kialakult helyzet, jelesül az, hogy a szolgáltató nem viszi el a szemetet. Mi van az ügy hátterében? Az történt, hogy a szerződéses jogaira hivatkozva a szolgáltató szeptember 3-ával felmondta a szerződést, amit mi erőteljesen vitatunk, hiszen úgy gondoljuk, hogy a területileg illetékes szolgáltató, mindenki kötelessége ellátni ezt a szolgáltatást és üzemeltetni a hulladékudvart. Ezzel szemben azt láttuk, hogy ők ezt nem szeretnék. Mi ezt ugye megvitattuk, és jeleztük nekik, hogy addig, míg a kérdéseket lezárjuk, tehát tisztázzuk ezt a jogi vitát, addig kérjük, hogy lássák el a szolgáltatást feltétlenül. Van a dolgok, amiket nem lehet szüneteltetni, ilyen például ez a szolgáltatás is. Úgy gondolom, nálunk aztán ez különösen igaz. Úgyhogy a tegnapi napon személyesen mentem el a szolgáltatónak a vezetőihez. Ennek eredménye az, hogy most elkezdik a konténereknek az üritését, amelyek megteltek eddig, és hétfőtől pedig újraindul a hulladékudvar úgy, ahogy eddig is működött. Állásfoglalás ügyébe kihez fordult a város? Először is fordultunk az energiahivatalhoz, akihez ez a közszolgáltatás is tartozik. A másik pedig a kormányhivatal, aki az ilyenfajta dolgokat felügyeli. Mind a két helyről várjuk az állásfoglalást, és ennek függvényében fogunk cselekedni. Mindenféleképpen fog tovább folytatódni ez a szolgáltatás. Ercsiben az, hogy ezt továbbra is tehát központi költségvetésből kvázi Ercsi ingyenesen kapja, vagy nekünk ezért fizetni kell, ez a tulajdonképpen a jogi vitának a kérdése. Ez a szolgáltatás valóban nagyon fontos a városlakók számára, sőt, többen azt szeretnék, hogyha ezt bővítenék, főleg a zöld hulladék tekintetében, hiszen ott időszakosan nagyon sok hulladék keletkezik. Így van, tehát mi is azon gondolkozunk, hogy akármi is lesz az állásfoglalásnak az eredménye, ne is azon gondolkozunk, hogy hogyan tudjuk fenntartani a szolgáltatást, hanem igen, hogy hogyan lehet ezt kibővíteni. A zöld hulladék az egyik ilyen lehetséges dolog, a másik pedig mondjuk a veszélyes hulladékoknak az átvétele, vagy ami időszakonként ez biztosítja a város más szolgáltatóval az elektronikai hulladékoknak a gyűjtését. Én azt gondoltam, hogy jól lenne ezekkel is kiegészíteni a szolgáltatást, így aztán végképp minden lehetősége megvolna az itt lakóknak arra, hogy a hulladékokat a megfelelő helyre elhelyezzék, így aztán aki illegálisan helyezné el, az sokkal inkább büntethető lenne, hiszen tényleg minden lehetősége megvan arra, hogy ezt normális helyre eljuttassa. Ezzel az egész problémával együtt szeretném azt is megjegyezni, hogy a városunkban biztosított szolgáltatás lehetőséget ad a minden egyes lakónak arra, hogy a házánál igénybe vegye azt a szolgáltatást, miszerint 2 vagy 4 alkalommal egy hónapban igénybe vette a kommunális hulladéknak a gyűjtését, ugye 120 literes gyűjtőedényekben, népszerű nevén kukákban. Ugyanakkor működik a szelektív hulladékgyűjtés is, ami 2x120 liter hulladéknak az elszállítását lehetővé teszi. Úgyhogy úgy gondolom, hogy ezt talán nem mindenki veszi még igénybe, ezt jó lenne igénybe venni, mert ilyen alapon akkor a hulladékudvar a működése kicsit gördülékenyebbé válna, hiszen ezek a hulladékok már otthon összegyűjthetők. Ugyanúgy a zöld hulladéknak a gyűjtése is lehetséges meghatározott napokon. És még egy dolog, ami nagyon fontos, hogy minden egyes ercsi lakos, akinek nyilván érvényes szolgáltatási szerződése van, az évente egy, lehet, hogy 2 alkalommal is igénybe veheti azt, hogy a házhoz jövő lomtalanítást kér. Ez azért szintén fontos, mert a hulladékudvarban azt tapasztaljuk, hogy a lomos konténer az elég hamar megtelik. Tehát, mintha ezt a szolgáltatást még nem vették volna föl a listájukra az emberek. Ha már a hulladék kérdésnél tartunk, elektronikai hulladékgyűjtés is lesz a városban, és ha jól tudom, akkor a régi televízió készülékeket, illetve a monitorokat is elszállítja a szolgáltató. Így van, ez most 27-én lesz, október 27-én itt a városban. Ez úgy gondolom nagyon jó szolgáltatás, egyetlen egy dolog maradt ki belőle az újabb időszakban, ez pedig valóban ezek a régi képcsöves tévék, meg az ilyen működésű monitoroknak az elszállítása. Ez sok bosszúságot okozott az embereknek. Eznek tehát van a költsége, körülbelül 1000 forint készülékenként. Úgy gondoltuk, hogy ezt magára vállalja a város, ezzel szeretnénk segíteni szintén, hogy az ilyen dolgoktól meg tudjanak szabadulni, és hát véletlenül se kössön ki valahol a város határába.